Sziasztok! Ez itt az Összeraklak következő része, amiben elérkeztünk ahhoz a projekthez, amit már több korábbi videóban, valamint Facebook posztban is beharangoztam, és szimplán csak úgy utaltam rá, mint a fémmodellre, amit még sose csináltam, vagy titkos projektre. Próbáltam minél kevesebb információt megosztani róla. Nekem már egy bő másfél hete érkezett a doboz, úgyhogy belenéztem, nem bírtam ki, és még most is nagyon izgatott vagyok. Láthatjátok, nem egy hatalmas dobozról van szó, de súlya az van. Ezt az Engine Do It Yourself cég küldte nekem. A videó leírásában megtalálhatjátok az oldalukat, valamint ezt a terméket is be fogom linkelni. Továbbá biztosítottak számomra egy kupont, egy 15%-os kupont, amit szintén a videó leírásban megosztottam veletek, és ezt a kupont is tudjátok használni, vásárlásaitok végösszegéből 15%-ot levon, ami nem kis összeg egyébként, főleg, hogyha esetleg kicsit drágább terméket vettek, akkor jó pár ezer forintot lehet spórolni. Ez itt az ünnepek közelettével még jól is jöhet. Szóval az Engine Do It Yourself, már korábbi videóban elmondtam, úgyhogy nem fogok sokat reggelni róla, különféle fém modellekkel dolgozik, rengeteg motormodelljük van, rendes autót irányító motorról van szó, tehát nem a kétkerekű motorról, amiről lehet száguldozni az utcán, valamint van egy külön kategóriájuk, mechanikus 3D puzzle-ükről. Korábban a videón már raktam össze fémmodelleket, Metalverse-es modellt, de azok olyan modellek voltak, amiben egy fémlapból lézerrel ki voltak vágva a darabkák, azokat kellett hajlítgatni, összepattintani, stb. Most ez egy teljesen másmilyen fémmodell, elvileg mint egy lapra szerelt bútort, amit vesztek mondjuk az IKEA-ból, Jüsszből, rendesen össze kell csavarozgatni az elemeit. Én nagyon szeretem ezeket a bútorokat is összerakni, amikor költöztünk, úgyhogy ezért is vártam, külön izgatottan ezt a kis projektet. Megint sokat dumálok, szóval van ez a kis dobozunk, ami egy egész jó kis, modern, sci-fi beütésű design kapott. Rengeteg információ nem található rajta, nincsenek is külön képek. Itt van az oldalán, hogy ez egyébként most már előm a poén, egy Scorpio lesz, egy mechanikus fém Scorpio, 18x11x17 centis, készlet 14 év felett ajánlják az aprócska darabok miatt. Egy-két figyelmeztetés van még, ugye apró részek, kisgyerekektől távol tartandó, nehogy lenyeljék, és ugye fém darabok, amik vághatnak esetleg. Az alján például semmi nincs. És akkor ezt a dobozt, ezt így tudjuk kinyitni, és akkor tekintsünk bele, hogy mi fér bele ebbe a kis dobozkába. Hát először is ugye van benne összeszerelési ugrató, utána majd megnézzük részletesen közelebbről. Van egy kis szerszámkészlet, csavarok, alátétek, maga az elemek, és beleragasztva, ugye ezeknek a kis tárolóknak, itt vannak, ha jól látom, a sematikus rajzai, hogy melyikbe melyik elemet találjuk, milyen betűszám kombinációval. Szóval ennyi van benne. Hát nem is tudom, kezdjük az összeszerelési útmutatóval, ami sajnálatomra egy nagy lepedő. Én sokkal jobban szerettem a füzetszerű összeszerelési útmutatókat, ezt már korábban elmondtam, mert sokkal kezelhetőbbek. Hát ennél a Demon Scorpio-nál egyébként egy színezett, egy ilyen fekete arany színezésű Scorpio lesz. Hát ennél nem ezt kaptuk, de nem baj. Ennél, itt az összeszerelési útmutató. Tadam! Igen. Ez a picike lap. Hát majd valahogy megoldom, hogy tudjam nézni is, miközben veszem fel nektek közelről, ahogy rakom össze. Elég egyértelműnek tűnik. Sok extra dolgot nem tartalmaz, kínaiul, angolul biztonsági tájékoztatók vannak benne, valamint egy-két instrukció, valamint az összerakás előttre pár tipp. Leírja itt ugye a sheeteket, vagyis ezeket a kis tárolókat, hogy ugyanúgy látom, hogy melyikben még darab van, és akkor kezdődik itt. Kezdi ott a szájjal, fejjel, utána van itt minden farok, ollók, teste, lábai, stb. És itt a végén pedig, hogy milyen kis zacskókat találunk, milyen csavarokkal, anyákkal, alátétekkel, stb. Itt azt mondjuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 darab zacskónak kell majd lennie. Hát szerintem én ezt majd ki fogom töltögetni
ilyen kis tárolókba, sokkal egyszerűbb, mint hogyha a zacsikból szedegetenek ki. Azt mondja, akkor útmutatót, azt most rakjuk kicsit félre. Szerszámok, jár mellé csavarhúzó, csipesz, valamint még egy-két külön eszköz. Hát nem tudom, megpróbálom majd, nem tudom, hogy milyen minőségűek, úgyhogy ezt előre nem tudom nektek megmondani. Valószínűleg csak ennyi kell az összerakáshoz, de mindenképpen dicséretes, hogy belerakják, így azok is tudnak vele foglalkozni, azok is el tudják kezdeni, akiknek esetleg nincsenek otthon ilyen kis eszközeik, bár hozzáteszem, nem olyan nehéz ugye beszerezni őket. Annyi, hogy nekem van külön csipesz készletem, valószínűleg azt fogom használni, de a többit azt letesztelem majd. Itt van ugye ez a kis zacsink, amit itt nyílik, ha jól látom. Ebben vannak a lapok, egészen masszív lapok, ugye A, B, C, D, E lap, ugye amik ezeknek felelnek meg. Ezt szerintem majd kirakom szintén egymás mellé, ezeket a tárolókat, és akkor a lapokat meg majd alá helyezem, és akkor gyorsan megtalálható, beazonosítható lesz. Itt jelzi, hogy A1-es, A2-es, A3-as, A4-es, stb. Darab. Van egy A zacsink, meg egy B zacsink, és akkor az A zacsink belül is találunk, meg a B zacsin belül is találunk még apró zacskókat, csak hogy örüljünk. Itt láthatjátok, azért van bőven. Ezért mondtam, hogy ezeket külön szét fogom szortírozni, nem ezekből fogom kibányászni. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16, amennyinek lennie kell, hála az égnek. Ne is keverjük össze, A, B, és akkor a legfőbb elemek befőttes gumival összetéve, sőt, még össze vannak fogadva egy ilyen átlátszó kis izével. Te is, meg te is. Itt vannak magának a skorpiónak, ide belepattintva ezekbe a műanyag tárolókba az elemei, sőt, várjatok csak, ez még nyitható, mert innen, innen nem látom, azt mondjuk ezeket, mondjuk miért is gondoltam, hogy nincs alja teteje, hát akkor kihullottak volna, értem, így levehető, és akkor így lehet kivenni belőle ezeket a fém elemeket. Nagyon szuper. Hát minőségi cucc, ahogy vártam. Én szerintem el is fogom kezdeni az összerakást. Most nem ígérgetek, hogy hány videó fog ebből majd készülni. Az előző könyvtámasznál is úgy gondoltam, hogy majd nem fogok elég gyorsan haladni, és az összerakást 2-3 külön videóban kell feltennem. Szerencsére nem így történt, úgyhogy egy videóba be tudtam tenni a montást az egész búknuk összeépítéséről. Itt nem tudom, hogy hogy lesz. Valószínűleg ugye ez a videó felkerül, és akkor utána majd lesz összeépítésről, meg a végén a bemutatásról egy videó. Még egyszer köszönöm az Engine Do It Yourself-nek, hogy biztosították számomra ezt a készletet, és akkor nem sokára jelentkezem majd az összerakásos videóval, valamint utána az értékeléssel, kész termék bemutatásával. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot, és kapcsoljatok be az értesítéseket, ha még nem tettétek meg. Addig is további szép napot nektek, sziasztok!